Egy élő legenda következik, egy olyan ember, aki igazából azt lehetne talán mondani, hogy emblémája ennek az országnak. Ezt már csak onnan is tudom, hogy pár hónappal ezelőtt Los Angelesben járva egy ilyen üzleti emberekből álló társaságban, ahogyan elkezdtünk beszélgetni, és kiderült, hogy én magyar vagyok, rögtön az ő nevét említették. Aztán pár nappal ezelőtt Milánóban betértem egy üzletbe, ahol kiderült megint csak, hogy magyar vagyok, és abban a pillanatban rávágták, Öcsi Puskás. Hát következik Öcsi Puskás, azaz Puskás Ferenc. Tudja, elég mulatságosan hangzik, hogy itt van egy a 70. életévéhez közelítő ember. Na, mennyi? Van még elég hátra. Hát 70-ig van, ja persze félúton van, 65. Igen. Na jó, hát akkor is, én nem azt mondtam, hogy 70, azt mondtam, hogy 70. életévéhez közelítő ember. Itt van akkor egy 65 éves ember, és öcsizi egy világ. Hát ez a családból jött még kiskoromba, mivel sok Ferenc volt, és mindenki visszafordult, azt mondták, hogy Feri, gyere ide. Úgyhogy én is, mikor visszafordultam, azt mondták, ezt meg kell változtatni, elnevezzük öcsének. Hát én voltam a legkisebb, a legfiatalabb, így lett belőlem öcsi, ez mellett még van számtalan más beceneveim, úgyhogy... Bár hát most meg aztán különösen érdekes, ugye nem olyan régen, pár nappal ezelőtt, erről mindjárt mutatunk is egy felvételt, de mutassuk meg előbb a felvételt, jó? A legendás öcsi utoljára 1956. október 28-án járt a parlamentben. Azt követően 1981-ig még csak az országba sem tette be a lábát. Azóta már 11 éve minden esztendőben vendég. Ám csak most érkezett el a pillanat, jó részt a világhírű vízilabdázó Kárpáti György segítségével, hogy a földkerekség egyik legnagyobb labdarúgó sztárjának, Fürr Lajos honvédelmi miniszter a rehabilitálást jelentő oklevelet adhatta át, és közölte az egykori őrnaggyal, mától alezredes. Tehát kinevezték önt alezredessé. Előléptették alezredes. Most úgy el tudom képzelni, hogy amikor jelentenek önnek, azt mondják, hogy öcsi Ales, jelentem. Hát ezt is meg a barátaim megértik, az idegenek meg nem muszáj, hogy megértsék. Na jó, de hát például látott ön már laktanyát belülről egyáltalán? Láttam. 1949. december 6-án vonultunk be katonának. A mi szakmánk gyakorlatilag 49 óta nem? Na nem, úgy mondjuk 52 óta nem. 52. Hát ahhoz képest 30 év telt el, és előléptették laktanyaismeret nélkül. Ez rendben van. És tud például lőni? Lőni? Így. Szóval nem úgy így. Nem, hát azt én nem szoktam csinálni. Azt sem szoktam. Volt valaha is hadgyakorlaton? Minek? Hol tartja az uniformisát? Az uniformisomat azt megették már a patkányok a házamban, ahol ott lett hagyva ezelőtt 36. És most nem kapott új uniformis, hogy Alesre? Hát azért most nem jár uniformis, csak a csillag. Mondja, nem terhes az önnek, és tulajdonképpen itt a bevezetőre visszautalok, hogy azért ön ennek az országnak, hogy mondtam, emblémája lett. Szóval ön egy ilyen nemzeti jelkép, és ma már, vagy még mindig nem a saját, tehát a mai érdemei szerint adják meg a tiszteletet önnek, hanem egykori érdemei szerint. Hogy 40 év óta ez nem akar szűnni. Nem unja ezt? Ezt nem lehet megunni, tulajdonképpen ami történt, az megtörtént. Mi labdarúgók voltunk, abban az időben a nagy sport nevet a magyar nemzetnek azt mondják, hogy mi hoztuk, mi csináltuk. És így hát mi voltunk az első sorban. Néha az ember egy kicsit megmerevedik, hogy állandóan innen kiabálnak, onnan kiabálnak, de ebben csak az első 30 év nehéz, utána meg lehet szokni. Én nem nagyon szeretnék a fociról beszélni, legfőképpen egy ok miatt, mert annyira nem értek hozzá, hogy el se hiszem. Az a jó. Miért mondja ezt? Hát világ életében foglalkozott egyébben, mint a focival. Nem szenved, ha kikap a csapata. Szóval inkább a családról szeretnék érdeklődni. Soha nem lehetett hallani, vagy legalábbis újságcikkeket, ahogy visszaolvastam évtizedekre, hogy van-e önnek például feleség, egy gyereke? Olyan régen nősültem, hogy már elfelejtették mesélni.
Vagy megélni. Van, ezek szerint van. Van egy saját feleségem, 42 Saját, év. de jó ez a kifejezés. Van egy saját feleség. És miért nem akart elhozni ide? Én kértem, hogy legalább megmutathassuk. Ő nem neki van egy elképzelés, amit ő végrehajt, attól függetlenül, hogy én vagyok a férj. Szóval ő dönt, amit akar csinálni. Úgyhogy. És ki viseli a kalapot otthon? Ő. Hát akkor már értem, hogy miért nem jött el. Miért érdemes kikezdeni valamiért, ahol úgyse lehet nyerni? És gyereke? Van egy nagy lányom, akinek van 2 nagy gyereke, az az én 2 unokám. 2 nagy lány, a lányokat akartam. Mindenki lány? Mindenki. Hát akkor nincs egy utánpótlás. De nem mennek katonának, se elég volt a nagypapa. Ja, hát ez igaz. És hogy élnek? Ott élnek mindenki Spanyolországban? Ők San Sebastián mellett élnek, én meg Benidorm abban a pillanatban. A Spanyolországban van 1000 kilométer differencia, de általában lássuk egymás sűrűn a szabadidőbe. Az utolsó pár évtized alatt nagyon kevés szabadidő volt, úgyhogy a lányok egészen megnőttek. Önnek kevés szabadideje volt, azt mondja? Mivel foglalkozik mostanában? Azt hallom, hogy iparos lett, gyáros lett. Tésztaüzeme, vagy milyen? Nem tésztaüzem, egy ilyen szerencsétlen újságírón írt egy cikket a... Én nem tudom, hogy hívták, nem emlékszem rá, de a hölgyet látásban ismerem, kijött oda a gyár, ahol van, Szentendrén, és hogy mi ez. Én elmeséltem neki, hogy kié, mié, körülbelül mikor fog megnyílni, és már rá egy hétre megjelent az újságban, hogy a Puskás tésztagyára, vagy az Puskás tésztagyára. Én abban a tésztát nem is tudtam, hogy lesz benne tészta. Mi lesz benne? Húsféle dolgokat fognak. A tésztában lesz szavar, de húsgyárt a gyár. Mégiscsak jövedelmező a debreceni páros? Nem, semmi köze nincs hozzá, inkább ilyen kínai, japán-szerű valami, egy ilyen rolls fognak csinálni, aminek a neve Puskás Rolls. Nem panaszkodok. Van mit tenni, van hol aludni, a unokáimmal jól vagyok, nincs gondom, nem problémát nem keresek, nem ismerem a problémát, mert nem hiányzik, és hát úgyhogy meg tudok élni. Szóval boldog ember. Én Isten bírom. Kiderülne mondjuk, hogy valami csoda folytán előről kezdhetné. Én ha megszületnék még egyszer, és várom, mert azt mondják, hogy létezik, viszont van bennem egy kétség, amíg le nem jattolok, le nem kezelek valakivel, hogy visszajött, addig nem hiszem el. Úgyhogy ha még egyszer megszületnék, ugyanezt csinálom, mint a mai napig csináltam. Köszönöm szépen. Nagy futballisták temetése valamiért a történelmi korok uralkodóiét idézi. Sötét pompa és királyi ceremónia 100 000 színe előtt. Ilyen volt Manuel Garinchayé Brazíliában és George Besté is Írországban. És ilyen volt most Puskás Ferencé is 100 000 kínos hiányával. Mintha a fejedelmi díszletek fölött ott lebegne egy kérdés, vajon nem mond-e többet mindez, mint amennyit jelent? Műsorunk második részében megbeszéljük. Ez itt a Friderikus Most, esti közéleti politikai műsor Budapestről. Csak azt kérte, hogy minél szerényebben, minél visszafogottabban kérte ő. De aztán én meggyőztem őt, hogy a nemzet halottjáról van szó, akit az egész világ ismer. Úgy kell megemlékeznünk, hogy az ő hozzá méltó legyen. Úgyhogy lépésenként győztük őt meg, hogy igenis kell ez a 3 stáció. Itt a róla elnevezett stadionban, a katonai tiszteletadás és a Szent István bazilikában. Ő csak értelemszerűen a Szent István bazilikában vesz részt. Szombaton eltemették Puskás Ferencet. Nálunk sportoló még soha nem kapott ilyen fejedelmeknek kijáró gyászszertartást, impozáns ravatal a róla elnevezett stadionban, katonai tiszteletadás, nemzeti gyásznap. Mégis nem lehetett nem észrevenni, amit talán a legtöbben nem is akartak észrevenni, hogy milyen kevesen voltak ott, és hogy ezt a szertartás mérete és pompája még feltűnőbbé tette. Talán érdemes mindenre magyarázatot keresni, és úgy beszélni róla,
valahogy az elmúlt napokban a legtöbben, talán óvatoskodásból ezt nem tették, de már most a beszélgetés elején mondom, hogy a következő percekben egy pillanatra sem fogjuk kétségbe vonni Puskás Ferenc sportolói nagyságát, nem Puskás Ferencről, hanem gondolkodásmódokról, ízlésről, közéleti jelenségekről fogunk beszélgetni a következő fél órában Hadas Miklós szociológussal, Kukorelli Endre íróval és Ransburg Jenő pszichológussal. Szóval ugye a temetési előkészületek hetek óta folytak, de nagyjából lehetett azt gondolni, hogy mi lesz ennek a végkifejlete az előzmények ismeretében. Mi kifejezetten azért nem tűztük műsorra, mert úgy gondoltuk, hogy a részvét és a tapintat nem adhat mentlevelet olyan jelenségeknek és szándékoknak, amelyek egyébként épp ezekkel élnek vissza. Az iménti filmrészletben Schmidt Pál elmondta, hogy a család meg akarta tartani magának a gyászát, ahogy az normális, és neki lépésről lépésre kellett ugye meggyőzni Puskás Ferenc feleségét. Azt kérdezem először, hogy milyennek látták ezt a temetést a maga 3 helyszínével, meg kellékeivel, haranggal, ágyútalppal, amit 6 ló vontatott, díszruhába öltöztetett, őrezreddel, díszsortűzzel. Tessék parancsolni. Én, ha szabad kezdenem, én 2 nagyon jelentős anomáliát éreztem. A 2 kiegészíti egymást. Az egyik úgy éreztem, hogy nem illett a 21. századba, a másik meg úgy éreztem, hogy nem illett Puskás Ferenc egyéniségéhez. Én úgy gondolom, hogy ha eltemetünk egy embert, akit mindannyian szeretünk és tisztelünk, akkor a temetésnek nem csak a mi fájdalmunkat kell tükrözni és a világba kiáltani, hanem abban a stílusban kell gyászolnom őt, amilyen ember volt. És ezt én fájdalmasan nem éreztem. Az első anomáliámhoz hozzátenném, hogy én ezt magamban ilyen Günkhol-szindrómának nevezem, az azt jelenti, hogy régi dicsőség Günkhol késel az éji homályban. Rettenetesen fájdalmas volt. Én olyan öreg vagyok, hogy a 30-as évek végén én hasonlókat láttam, amikor az édesapám megfogta a kezemet és fölvitt a várba valami nagy ünnepségre, és időnként, amikor néztem a televízióban a műsort, az járt a fejembe, hogy most már csak az kellene, hogy ott a politikai nagyságok, akik ott megjelentek, kard lógjon az oldalukon, és mente legyen rajtuk, és akkor tökéletesen cserélődik össze, vagy tűnt el egy évszázad valahol az éji homályban. Én a magam részéről ezeket az anomáliákat nagyon fájdalmasan éltem meg. Milyen ízlést, vagy milyen ízlésvilágot tükröz az, amikor a nemzetet fölébe helyezik az elhunytnak? Nagyon rossz ízlést. A helyzet az, hogy mondtad, hogy ez egy fejedelmi temetés volt, tehát fejedelmeket így nem temetnek. Tehát ez egy ilyen, nem tudom, ilyen rendezői koncepció lehetett, amit nem nagyon tudtam követni. Annál is inkább nem, mert a helyzet az, hogy mindenki ismeri azt az érzést, amikor valaki mások helyett szégyenkezik. Tehát, hogy valami nagyon kínosat látsz, és akkor elfordulsz onnan, mert érzed azt, hogy így beleizzadnál egy kicsit. Úgyhogy én tudtam, hogy jövök ebben a műsorban, ezért néztem néha ezt a temetést, nagyon iszonyú hosszan tartott, tehát így rányomtam, néztem egy darabig, és akkor így kínomba így elmentem onnan, mert egyszerűen nem kicsit te szégyelted magad, azt akarod mondani? Hát igen, mert tényleg az ízléstelenségnek egy ilyen, hát erre mondjuk, hogy csimboraszója volt. Tehát anyukám úgy mondta nagyon egyszerűen, hogy mindig átesünk a ló túlfelére. Hát itt ló is volt, meg át is lett esve a túlfelére annak a lónak. Ugye Hadas Miklós nem volt itt, tehát a temetést olyan nagyon kommentálni nem tudja, de amit a Ransburg Jenő mondott az imént, hogy tudniillik nem illett ez az egész Puskás Ferenchez, akkor mondjuk Puskás Ferenc személyiségét, hogyha ebbe a közegbe, és a képeket nyilván látta azóta is be kell illeszteni, akkor milyen fajta ellentmondásokat látod, vagy vél felfedezni? Én is azt gondolom, hogy itt teljesen anómiás, meg archaikus forma volt ez azok alapján, amit utólag kivettem, és a kevesebb sokkal több lett volna. Tehát Puskás Ferenc személyiségében éppen az volt a csodálatos, hogy azokkal az egyszerű kifejező eszközökkel élt, amelyekkel az egyszerű emberek is élnek, tehát ő a nép gyermeke volt, ő a legkisebb királyfi volt, tehát ő egy olyan ember volt, akit lehetett szeretni, akivel lehetett azonosulni. Következésképpen sokkal szerencsésebb lett volna, hogyha puritánabb, egyszerűbb, rövidebb módon kívánják eltemetni,
mert akkor a hatása sokkal kiválóbb lett volna. Többen olvastok a magyar újságokban azt a beszámolót, hogy a Bernabeu stadionban 80 000 ember előtt 5 perc alatt egy csellista lány búcsúzott el Puskás Ferenctől, és 80 000 ember nem tudta visszatartani a könnyeit. Na most azt gondolom, hogyha kevesebb effektust használtak volna, és ezek az effektusok ennek következtében sokkal hangsúlyosabbakká váltak volna, és olyan effektusokat használtak volna, amelyek így a mindennapokban gyökereznek, és amelyek közelebb állnak Puskás Ferenc személyiségéhez, akkor sokkal szerencsésebb lett volna. De nem lehet, hogy ilyen a magyar társadalom ízlése? Nem ilyen. Hagyjuk a magyar társadalmat. A magyar társadalom szerintem tökéletesen reagált azzal, hogy egyszerűen nem ment oda. Tehát, mondjuk akik nem mentek oda, azt nem tudták, hogy mi vár rájuk. Igen, de vagy lehetett érezni, hogy vagy lehet, hogy tudták az előjelekből? El van így izélve. Most a helyzet az, most eszembe ebben a másodpercben, hogy az Ottliknak van egy ilyen mondata, hogy neki a szocializmussal ízlés problémái vannak. Na most nem csak a szocializmussal vannak ízlés problémák, hanem általában a létezés az egy, most kicsit lehet, hogy sarkítok, de azt mondom, hogy alapvetően egy ízlés kérdése. Mondjuk én írással foglalkozom, és lehet, hogy egy kicsit erre talán túlérzékeny vagyok, de valószínűleg arról van szó, hogy ha az emberek van ízlése, akkor tud disztingválni, és akkor valami módon az ízlés az nagyon jól el tud minket irányítani, hogy ne csináljunk hülyeségeket, rossz dolgokat. De ha nem a társadalom ízlése érvényesült, akkor kinek az ízlése nyomta rá a bélyegét a szertartásra? Hát nekem az az érzésem, de én egy nagyon egyszerű, primitív lélek vagyok. Nekem az az érzésem, hogy azért a szervezőbizottságé, amely ezt megszervezte. Nekem az az elképzelésem, hogy az ilyesmi úgy működik, hogy kiadják egy bizottság, véletlenül azt is tudom, hogy ennek ki volt az elnöke, de tényleg volt, igen, volt egy ilyen bizottság, és akkor ez a bizottság eldönti először is, hogy ki legyen a fő rendezője, a ceremóniamestere egy ilyen temetésnek, és azután... De mondjuk Schmidt-Pálnak hol érhetett meg ez a félfeudális barokkos pompa ízlése? Szóval miben szocializálódott, hogy ez lett az ízlése? Én nekem az a véleményem, hogy borzasztóan szerették volna, hogyha ez az egész olyan a régi szép magyar fájdalom jelennék meg, és egy kicsit nem élünk benne abban a 21. században, ahol már másképp gyászolunk, másképp szeretünk, és másképp gyászolunk. És másképp gyászolunk egy olyan embert, amilyen Puskás Ferenc volt. Én szerintem ezt felejtették el mindenek előtt, tehát itt most már harmadszor térünk erre a témára vissza. Puskás Ferenc két szempontból is szimbóluma a mai magyarságnak. Az egyik a nagy játékos, erről nem is beszélek többet, mert erről olyan sokat beszéltek már. A másik a főnix madár, a poraiból föltámadni képes ember. Hát ez egy csodálatos dolog, amikor egy 30 éves kiöregedett és elhízott futballista egyszerre csak újra kezdi az életét, és hatalmas játékossá válik ismét, miközben egyszer már volt. Ez mind a kettő alkalmas arra, hogy igazi népi hős legyen belőle, és én ennek látom a jeleit, hogy ez kialakulóban van. Ez lett volna a cáfolatom, ha arra a kérdésedre feleltem volna, hogy a magyarság elfelejtett gyászolni, vagy mi az, hogy csak 4000-en mentek ki. Hát a magyarság szerintem jól tud gyászolni, mert már kezdik ezt a Till Eulenspiegel-es legendát fonni Puskás Ferenc köré. Puskás Ferencet így kell gyászolni. Te olyan öreg vagy már, mondják nekem, emlékszel rá, amikor a vámnál a Puskás öcsi azt mondta a vámtisztnek, hogy, és lehetne sorolni tovább. Ez volt Puskás Ferenc, és a magyarság tud gyászolni. Azt gondolom, hogy azért itt nem kellene talán mindent Schmidt-Pál nyakába akasztani, mert hogy azért egy színházrendező is felelős volt ismereteim szerint az egész ceremóniáért, tehát ebben egyfajta dramaturgia is, és egyfajta színház etosz és színházbéli ízlés is, egy rituális színházhoz vonzódó ízlés is megnyilvánult, ami manapság a 21. században hát legalább annyira megmosolyogtató, mint amennyire elkeserítő. Csak azért vagyok némileg zavarban, mondom, mert csupán az internetről letöltött képeket láttam, tehát élőben nem követtem, de amit hallottam... Szabad ezzel vitatkozni egy kicsit?
hogy igazából ennél szerintem rosszabb a helyzet. Tehát, hogy itt igazából arról van szó, hogy itt nem egyes emberek ízlés problémáiról van szó, hanem persze arról is van szó. De itt igazából szerintem arról van szó, amit anyukám, hogyha már anyukámmal hivatkoztam, akkor most hivatkozom a szomszéd Végi Józsi barátomra, aki azt mondta, hogy ezek mindent túlpolitizálnak. Itt igazából arról van szó szerintem, hogy hogy az a társaság, akit mi politikusoknak nevezünk így a mindennapokban, ezek annyira be vannak rezelve, hogy finoman fogalmazzak, hogy tulajdonképpen egy ilyen túlbiztosítás történhetett, és inkább a jobboldali politika eszményképe jelent meg ebben a temetési szertartásban? Hát az, hogy kinek az eszménykép, azt nem tudom, azt lehetséges, de minden esetre az van, hogy akik ezt így kitalálták, illetve azt mondták, hogy legyen ez, illetve azt mondták, hogy jó, de még több legyen, stb. Azok egyfajta ilyen ijegységből csinálták. Milyen fajta ijegységből? Hát, hogy csak baj ne legyen. Tehát, hogy meg ne szólják a ház elejét, nehogy azt mondják a fönnálló kormányról, hogy esetleg nem vesz komolyan ilyen nemzeti ügyeket, stb. Legfeljebb a kormány tekintetben ráhagyta a rendezőkre, de hát azért amit láttunk, az a rendezők kitalációja volt. Tehát a kormány legfeljebb olyan értelemben asszisztált, hogy most már értem, tehát te mondjuk a hivatalos jóváhagyás, vagy a hivatalos támogatásra mondod, hogy ez azért volt ilyen, nyilván, hogy ne legyen, ne érje szó a ház elején. Nyilván azért volt ez az őrült nagy pénz, vagy nem tudom mennyire. Na de mit tehetett volna a kormány ellene? Hát nem tudom, szóval egyáltalán a kormány ne szóljon bele az ilyen dolgokba. Egyáltalán a miniszterek ne menjenek oda ilyen helyekre. Egyáltalán ez az egész dolog, amit még egyszer mondom, politikának nevezünk, de szerintem inkább ilyen pártemberek acsarkodása, ez tulajdonképpen egy őrült nagy szereptévesztésben van. Azt gondolják ők, hogy a mi hétköznapi életünkbe, a mi ünnepeinkbe, stb. Is belefolyhatnak. Ahelyett, hogy a mi ügyeinket intéznék, ahelyett ők reprezentálnak. Ugye Gyurcsány Ferencet többen felszólították, hogy tartsa magát távol az eseménytől, a kormány nevében senki sem búcsúzon el a nemzet halottjától, hiszen ugye, mint tudjuk, a kormány nemzetellenes, aztán kiderül, hogy ez nem az egyetlen döntése jogosult személy, tehát Puskás Ferenc feleségének óhaja, úgyhogy Lampert Mónika végül elbúcsúzhatott a halottól a bazilikában. Tömegével ugyan nem lengedeztek Árpád sávos zászlók, de azért egy-kettő minden kérés ellenére föltűnt. Kommunistázók is akadtak a jelentések szerint a bazilika előtti tömegben, akik Lampert Mónikát hallgattatták volna el, ha tehetik, mert az ő fejükben még mindig ezek mind kommunisták, és miattuk ment el Puskás például az országból. Katasztrófa, tényleg. Itt élünk. Szánalmas, tényleg. És ebben mi, bocsánat, csak annyi, hogy mi vagyunk a hibások. Amennyiben hagytuk, hogy az egész úgynevezett politika, vagy pártpolitika, ez ennyire a fejünkre nőjön, hogy ennyire beleszóljanak a mi mindennapi életünkbe ezek az emberek, akik tulajdonképpen most már egyáltalán nem gondolják azt, hogy a mi ügyeink intézője, azt gondolják, hogy a mi vezetőink. És ez egy alaptévedés náluk. Mert ugye egyébként mit lehetett volna tenni ez ellenében? Folyamatosan rájuk kell szólni, hogy gyerekek. A Bandi most arról beszél, amit már megírt az Élet és Irodalomban egy hónappal ezelőtt, pontosan azt a viszonyt, hogy a politikusokat próbáljuk szolgáltatóként felhasználni, és próbáljuk a magunk... alkalmazottaink. Így van. Nem a mi vezetőink. Az a buszvezető, akinél a kormány van, és aki elől, az nem a te vezetőt, hogyha felszállsz a buszra, hanem a te alkalmazotti viszonyban lész vele. Egy teljes félreértés nekik csápolni, nekik drukkolni, hogy most cseréljük le a buszvezető, és akkor minden jó lesz, mert jön egy jobb buszvezető, ez teljes kérdés. Hát azért én szerintem az egyáltalán nem mindegy, hogy ki vezeti azt a buszt. Én a magam részéről nagyon szurkolok mindig, amikor az autóbuszon ülök, hogy egy jó buszvezető forgassa a kormány. Én azt hiszem, hogy ebben valamit észrevettek a politika valamennyi oldalán, nem tudom hány van neki, észrevettek, hogy Puskás Ferenc messze fölé emelkedik ilyen politikai oldalaknak. Ő egy olyan egyéniség, még halálában is, hogy tulajdonképpen, és szégyenkezem egy kicsit kimondani, ő alkalmas arra, hogy valami egységet teremtsen ebben a széthúzó országban, akár a temetésével is. Rendkívül érdekesnek éreztem azt, hogy ezt milyen módon próbálta az egyik oldal villámgyorsan megelőzni, mielőtt még egy ilyen valóban közös gyász kialakulhatott volna. Hogy név nélkül mondjam, a jobb oldalra gondolok. Így van, hogy név nélkül mondjam, a jobb oldalra gondolok, amely mindent elkövetett annak érdekében,
hogy a magyarság gyászát azonosítsa a jobb oldal gyászával, ami természetesen nem azonos. Én még tovább mennék, mert azt gondolom, hogy ha Puskásról van szó, akkor ő még nagyobb egységet képvisel. Tehát én még a magyarságon is túllépnék. Hiszen nem véletlen, hogy ő több nemzet gyermekei számára és futballszurkolói számára jelent ilyen kvázi isteni tartalmakat. Tehát nem csupán Magyarországon, hanem ugye Spanyolországban legalább olyan népszerű. Nem véletlen, hogy magánrepülőgépen jön ide a Real Madridnak az elnöke, mert fontosnak tartja. Ugyanígy Németországban is, ugyanígy Angliában is. Ki a Puskáshoz és a magyar aranycsapathoz hozzá tudja kötni azokat a jelentéstartalmakat, amelyek a saját nemzeti identitásában, a saját helyzetében fontosak. Tehát a német győzelem Bernben, Puskásékkal szemben, az a németeket hozta vissza a kultúrnemzetek körébe a második világháborút követően. Ugyanígy Spanyolországban az a fantasztikus Real Madrid a 60-as években Di Stefanoval és Puskással azt jelentette, hogy valamilyen nemzetközi jelentéstartalom hordozójaként jelenhet meg a Real Madrid. Tehát én mindenféleképpen egy egészen univerzális, egy európai univerzális jelentéstartalom képviselőjének vélem Puskást, és az, hogy egy partikuláris magyar politikai erő ezt megpróbálja kisajátítani, ez tényleg egészen döbbenetesnek, sajnálatosnak és tragikomikusnak tartom. Tehát ez Franciaországból nézve, vagy Angliából nézve a magyar ceremónia az hát finoman fogalmazok, hogy mosolyra fakasztotta az ottaniakat, és gúnyos megjegyzéseket váltott ki a különböző kommentátorokból, miközben ők is rettentően meggyászolták. Tehát a L'Équipe, a francia sportlap címlapon hozta, a BBC kiemelt hírben közölte, a német híradókban is mindenhol, CNN is, tehát hogy ez a globális jelleg az hihetetlenül fontos Puskásban. Egyébként ti biztos mindent tudtok, figura. Hogy valaki mondja már meg, hogy a szertartása mondjuk mit keresett az Alkotmánybíróság elnök, illetve a legfelsőbb bíróság elnök? Erről próbáltam az előbb beszélni, tehát hogy igazából... De hogy nekik például elrendelhették? Vagy maguktól jelentkeztek? Teljes szerepzavar. Teljes szerepzavar. Igen, de csak hogy fejleges, vagy gondolkodjunk el. Hogy teljes szerepzavar van. Tehát itt szerintem az a probléma gyökere, hogy ezek az emberek, ezek az alkalmazottak, állami alkalmazottak, vagy közalkalmazottak, vagy miniszterek, ugye azt jelenti, hogy a miniszter, hogy szolga, közszolgák. Ezek az emberek tényleg és nem ők tehetnek róla, hogy elhitték, hogy ők a mi feletteseink, mi előjáróink, a mi vezetőink. De nincs valaki, aki mondjuk normálisan vagy civil módjára gondolkodik, és bár nemzeti gyásznap van, de azt mondja, hogy bocsánat, álljon meg, tehát húzzuk meg valahol ennek a határát. De arról van szó, hogy ezek egymást rántják be tehát ilyen hiváskör alakul ki. Tehát az egyik elkezdi, akkor a másik kénytelen menni utána. Itt nem csak a úgynevezett jobboldal politikusai, idézőjelben mondom, próbálják okupálni, elfoglalni az ilyen helyzeteket, hanem az egész úgynevezett politika próbál ilyen helyzetekben villogni, kitűnni és beszédeket mondani. Tehát mondjuk a baloldal azért nem tudom, mondjuk, hogy itt én fogadatlan provokátor lennék, szóval a baloldal, a kormány képviselők messze nem hallatták a hangjukat. Lampert Mónika szerintem a legjobb beszédet mondta, nagyon röviden fogalmazott. Jó beszédet mondott, de miért kellett neki beszédet mondani? Most komolyan, tehát miért? Azért, mert miért az Orbánnak ott lenni, hát ne legyen ott. Karinti Frigyes, tudod, az így írtok, itt megírta, és megkérdezték tőle, hogy nem sértődtek-e meg az írók, hogy kigúnyolta őket, és akkor azt feltett, hogy de megsértődtek, akik kimaradtak belőle. Egyszer csak elindul a sodrás, és akkor már mindenki nem akar magára akarta venni Puskásnak a karizmáját, és ebben fürödve úgy gondolta, hogy talán neki is csúrancsöppen valami. Kirobbant persze a pénzügyi vita, és jöttek ugye a rémhírek a 100 milliós költségekről, aztán jött a nyilvános panasz, hogy a költségek ugyancsak 180 milliót tesznek ki, de a magyar kormány ebből összesen 73 milliót akar mindössze átvállalni. Én kérdezem, hogy miért kellett volna egy bizonyos ízlés és nagyzási mánia miatt valamennyiünk adójából finanszírozni ilyen nagyságrendben a Monstre gyászünnepség költségeit? Szerintem semennyire. Én azt gondolom, hogy hihetetlen megtiszteltetés bárki, egy művész számára is, hogy megnyilvánulhat Puskás temetésén, és én kimerem jelenteni, hogy erkölcstelen az az ember, aki ezért pénzt fogad el. Nekem egy
hatalmas megtiszteltetés lett volna, hogyha megjelenhetek csupán a gyászszertartáson, odaférhetek, mert valóban egy olyan súlyú személyiségről volt szó. Tehát, hogy ezt anyagilag konvertálni próbáljuk, azt én immorálisnak tudja, tartom. hogy valaki pénzt kért egyébként a szereplésért? Hát ezt lehetett olvasni, hogy ennyit kaptak, annyit kaptak, 200 000 a művésznek, meg több százezer ennek, annak, amannak, a szervezőnek, rendezőnek, hát valamire csak elment ez a pénz, mert szerintem ezt a töredékéből meg lehetett volna oldani, sőt, én azt gondolom, hogy civil kezdeményezésként lett volna a legszerencsésebb. Igen. Itt nem arról van szó, hogy most elkezdünk arasoskodni, elnézést, hogy folytatom a gondolatodat, de kell, hogy a néző tudja, nem arról van szó, hogy mi számolgatjuk, hogy azt mondjuk, hogy ez aztán már sok, hanem arról van szó, hogy morálisan sok az, hogy meggyászoljuk Puskás Ferencet, és ezért honoráriumokat vesznek fel. Hogyha ez 20 forint, akkor is sok. Az egyik beszélgetésben feltették a kérdést a régi barátnak és csapattársnak, Rosics Gyulának, hogy vajon vallásos volt-e Puskás Ferenc. Nem tudja, mondta, hogy amikor Puskás bement egy templomba, a turista érdeklődése hajtotta-e, vagy az Isten hívői. Ehhez képest hát láttuk, hogy az egyház jelentősen túltengett a szertartáson. Lehet, hogy nem csak a család, hanem Puskás Ferenc személyiségét, meggyőződését, hitét sem tartották tiszteletben a szervezők? Én ezt nagyon fel tudom tételezni, de erre vonatkozóan csak hipotézisem lehetne. De hadd mondjam még el gyorsan, hogy azért nem szabad egyértelműen csak kizárólag a jobb oldalra húzni a vizes lepedőt. Az én számomra az egyik legtragikomikusabb eleme ennek az egész temetői dolognak a Puskás Ferenc dandártábornoki kinevezése volt. Ez a dandártábornoki kinevezés ugye nem jobb felől érkezett. Bocsánat, ez biztos, hogy nem illik ide, de nem lehet, hogy ez az egész az özvegyi nyugdíjról szólt, hogy így többet kap az özvegy? Nem tudom, elnézést kérek, de hogyha valaki látta Puskás Ferencet játszani, én láttam élőben a Millenárison, meg Kispesten, akkor, amikor a mai magyarok nagy része nem láthatta, mert nem is élt még. Puskás Ferenc, én szerintem őrnagy is úgy lett, hogy halálra nevette magát rajta, mert hogy egy antikatona volt. Hát a Till Eulenspiegel az nem katona. És ezt az embert dandártábornokká kinevezni, ez tragikomikus dolog. Ez is stílustalan, ízléstelen, ahogy mondtátok az imént, ez ebbe az ízléstelenség halmazba fájdalmasan beleillik. Még egyet akarok kérdezni, és akkor be is fejezzük, hogy ahhoz például mit szólnak, hogy a különböző intézmények már is megindultak Puskás Ferencért. A Sármelléki Fly Balaton repülőteret üzemeltető cég már májusban megkapta a névhasználati jogot a családtól. A Felcsúti Futballakadémia alig néhány napja elhatározta, hogy fölveszi az elhunytnak a nevét. Hát leginkább egy ilyen mosollyal fejezhetném ki a véleményemet, mert körülbelül ugyanazt ismételhetnénk, amit az előbb már megpróbáltunk elmondani. Lehet, hogy még minden falusi futballpályát is elnevezhetnek Puskás Ferencvel, de azt gondolom, hogy meg kéne húzni a határt, mert az, hogy a nemzet legfontosabb stadionját elnevezik róla, ez valószínűleg elég, és ez az ő hírnevét, renoméját és emlékét sérti. Bármilyen alacsonyabb jelentőségű kisajátítási kísérlet. A helyzet az, hogy azért mindenki normális. Csak amikor helyzetbe kerül, vagy ilyen típusú helyzetbe, akkor őrül meg. Ez tehát, miért van? Ez egy nagyon jó pontja a beszélgetés. Miért van ez így? Ez hátborzongató, ez egy napi tapasztalat, hogy mit tudom én, szerintem én sem vagyok most normális, amikor úgymond nyilatkozom neked, mert valami módon egyfajta ilyen szerepkényszerben vagyok, és akkor valahogy nem úgy viselkedem, mint hogyha kimennék utána meginni egy sört. Tehát egyszerűen ez van. Most akkor aki még inkább szerepbe gondolja el magát, és ráadásul még a hatalomért való harcba így nagyon involválódik, az még inkább elkezd ilyen abnormálisra válni. Szerintem otthon 4 szem közt a feleségével, vagy a WC-ben, amikor nem tudom, mit csinál, akkor teljesen normális. És valami módon ez egy ilyen rossz lánc, tehát hogy belekerülnek az emberek egy ilyen hibás láncotba, egy hibás körbe, és utána ott állnak a végén, mint a saját maguk szobra, és szavalnak. Holott a halál autentikus fogadtatása a csönd. Nem a teljesen külszíni eszközökkel élő parádé, tehát már csak ezért is idegen
és visszatetsző. Akkor ez legyen a végszó, mert hogy letelt az időnk, és köszönöm szépen mindhármójuknak. Megismétlem, amit a műsor elején, illetve ennek a műsorrésznek az elején mondtam, az iménti fél órával nem kívántuk kétségbe vonni Puskás Ferenc megkérdőjelezhetetlen sportolói nagyságát, mint hallották is. Nem is róla szólt ez a műsorrész, hanem gondolkodásmódokról, ízlésről, meg közéleti jelenségekről.